Kedves gyülekezet, köszöntelek benneteket az apostol szavaival. Kegyelem nektek és békesség Istentől, a mi atyánktól és a mi Urunktól, az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Isten tiszteletünk elején dicsőítsük Istent, énekeljünk neki a 763. dicséretünkkel, mely így kezdődik: Hadd látlak téged, ó szívem Ura! Látlak téged, ó szívem Ura, nincs másban benned, van lelkem java. Rád nézek, jöjjön bár nappal vagy éj, álomban ébren csak te légy a fény. Légy nékem bölcsesség élő ige, hadd járjak veled, és légy vélem te. Atyám, adj nékem, s én a gyermeked. Élj bennem véled, így egyé leszel. Leülve folytassuk Isten dicsőítését a 84. Zsoltárunk első két versével. Ó, seregeknek Istene! A mi segítségünk és mai Isten tiszteletünk megáldása jöjjön az Úrtól, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy örök és igaz Isten. Ámen. Hallgassuk most meg azt az igeszakaszt Mózes második könyvéből, a kivonulás könyvéből, amelyben a szent sátor mellett az oltár építésére vonatkozó rendelkezések találhatóak el. Az igeszakasz hosszúságára való tekintettel most nyugodtan foglaljuk el a helyünket. Tehát olvasom Mózes második
könyvének 27. fejezetéből az első 8 verset a következőképpen. Készíts oltárt akácia fából 5 könyök hosszúra és 5 könyök szélesre. Négyzet alakú legyen az oltár, és magassága pedig legyen 3 könyök. Készíts szarvakat is a 4 sarkára, vele 1 darabból legyenek a szarvak, és vond be az egészet rézzel. Készíts hozzá fazekakat a hamunak, lapátokat, hintőedényeket, villákat és szenes serpenyőket, az egész fölszerelést rézből készítsd el. Készíts hozzá rostélyszerű rézrácsozatot, és a rostély 4 sarkára készíts 4 rézkarikát. Erősítsd ezt az oltár pereme alá úgy, hogy a háló az oltár közepéig érjen le. Készíts az oltárhoz rudakat, akáciafa rudakat, és vond be azokat rézzel. Dugják a rudakat a karikákba, és legyenek a rudak az oltár 2 oldalán, amikor viszik. Deszkákból készítsd azt belül üresre. Úgy készítsék el, ahogyan a hegyen láttad. Amen. A kegyelem Istene tegye áldottá az ő igéjét, hogy Krisztus beszéde lakjon bennünk gazdagon, és sok gyümölcsöt teremjünk az ő dicsőségére. Gyertek testvérek, álljunk föl, és hajtsuk meg a fejünket, és így imádkozzunk Urunkhoz. Drága Urunk, valóban összeérnek a szálak, ahogyan befejezzük a jelenések könyvét, találkozunk a Te jelenlétednek a legerősebb kijelentésével, hogy velünk vagy Máté evangéliumában, Esdrásnál is a templom építésével találkozunk. Hát tényleg, minthogyha nagyon szívünkre szeretnéd kötni ezt az üzenetet, ezt a valóságot, hogy Te közöttünk akarsz lakni. Hát így szeretnénk most itt lenni, mint akik rád tekintenek, mint erre a csodálatos, hozzád sem fogható Istenre, aki közöttünk, meg bennünk akar lakni, mindannak ellenére, amit belül talán bennünk találsz. Drága Urunk, rászorulunk a kegyelmedre, rászorulunk arra, hogy felszabadíts a bűneinkből, kérünk, hogy tisztítsd meg lelkünket, hadd lehessen testünknek, közösségünknek temploma valóban tiszta hely, ahol Te jól érzed magad, ahol mi jól érezzük magunkat veled, és ahol valóban ünnepelni tudjuk a feltámadt Urat. Jézusunk, köszönjük a Te kegyelmedet, hogy így jöhetünk hozzád, kérünk, bocsásd meg a bűneinket. És imádkozunk azért is, hogy szent lelkeddel valóban találj meg bennünket, de ne csak a jelenléted boldogító érzésével, hanem bölcsességével is. Adj nekünk üzenetet, adj nekünk cselekedetre indító szavakat, parancsokat, hiszen Te Úr vagy, és nem akarunk másképp tekinteni rád. Kérünk, hogy ezt add meg nekünk magadért, áldozatodért, a nekünk elkészített jövőért. Amen. Kedves gyülekezet, hallgassátok meg azt az igét, az ige hirdetésre készülve énekeljük el az 518. dicséretünket, foglaljuk el a helyünket. Ez a dicséret így kezdődik, 518-as dicséret, Jézus meghalt bűneinkért. Jézus meghalt bűneinkért, harmadnap feltámadott, mi megigazulásunkért, mindenről számot adott. Mennyei Szent Atyának, és ő
Most már nem kell tűkönüljek, hogy felolvashassam az Úr igéjét, figyeljünk erre nyitott szívvel. Olvasom ezt Ezsás próféta, vagy Ezsás könyvéből, 3. fejezet első 3 verséből. Ennek az igének az alapján szeretném a közöttetek Isten szent lelkének segítségül hívásával az igét hirdetni, hallgassátok hát. Amikor elérkezett a 7. hónap, és Izrael fiai már a városaikban laktak, egy emberként összegyűlt a nép Jeruzsálemben. Ekkor fogott hozzá Jésua, Jócádák fia, szolgatásaival, a papokkal és Zerubábellel, Sealtiél fia, testvéreivel együtt, hogy felépítsék Izrael istenének az oltárát, és égő áldozatokat mutassanak be rajta úgy, ahogyan megvan írva Mózesnek, Isten emberének a törvényében. A régi helyén állították föl az oltárt, és bár rettegtek a tartományok népétől, égő áldozatokat mutattak be rajta az Úrnak. Reggeli és esti égő áldozatokat. Ámen. Foglaljuk el a helyünket. Kedves testvérek, tudom, hogy az alapige felolvasása után alapvetően egy ilyen igehirdetés szokott következni, de mi lenne, ha most 20 percet rászánnánk arra, hogy csak csöndben vagyunk, hogy csak imádkozunk, és így megyünk az Úrhoz. Lehet, hogy ebben a csendben megkordulna pár gyomor, akiknek éppen ki maradt a reggeli, lehet megcsörrenne egy-két cukorkás papír, lehet próbára tenni ez a 20 perc a lelkiségünknek a rugalmasságát. Ezért most mégis azért hallgassunk meg pár olyan gondolatot, amit Isten nekem adott, amiben ebben az igei üzenetben nem, hogy 2x10 percre, hanem 2 évre, minthogyha így befagyasztották volna Istennek a rendeletét, vagy azt, ami eredetileg benne volt a menetrendben. 2 év Isten úgy küldte el Círus prófétán keresztül az izraelitákat, ezzel Ezsásnál találkozunk itt ebben a történetben, az első fejezetben, hogy Círus, Perzsa királya visszaadja az izraelitáknak a szabadságát a babiloni fogság után, és az első dolog, amit így rájuk bíz, hogy menjetek, ugye építsétek föl az Úrnak a házát, amit leromboltak. El is mennek, meg is érkeznek a rommá zúzott templomhoz, és kifejezetten tényleg ezt a megbízást kapják, így olvassuk a Ezsás 1:3-ban. Aki csak az ő népéhez tartozik közületek, mondja Círus, legyen azzal istene, menjen el a Júdában lévő Jeruzsálembe, és építse fel Izrael istenének, az Úrnak a házát. Tehát ez a történetnek a kiinduló pontja. Nagyon egyszerű, ezért mennek vissza. Viszont amikor megérkeznek, 2 éven keresztül még csak el se kezdik tervezni azt, hogy hogyan is lehetne ezt megcsinálni. Még az előkészületekhez sem fognak hozzá. Szóval nem az van, hogy 2 évig szépen tervrajzokat csinálnak, megnézik, hogy akkor kik lesznek a beszállítók, munkásokat, szakembereket keresnek, felmérik a terepet, hanem semmit nem kezdenek a templom építésével. Kivéve azt, hogy adományokat gyűjtenek és cédrusfát hozatnak. De ennyi. Inkább ehelyett a szintén lerombolt oltárral foglalkoznak. És mi is ezzel fogunk most foglalkozni, mert ez egy fontos mozzanat ennek a történetnek, ami mellett nem jó, hogyha csak úgy elmegyünk. Mert kicsit olyan, minthogyha nem értették volna meg a megbízatásukat. Minthogyha hazamentek volna, és így útközben valahogy kiesett volna a fejükből, hogy mégis miért mentek haza. Hát a templom az első, nem? Itt van egy nép. Az kellene, hogy láthassák Isten személyes jelenlétének a jelét. Össze vannak törve. Épp hogy csak visszatértek a fogságból, a reménytelenségből ez egy hirtelen jött reménysugár a számukra. De hol van mindenben Isten? Jön-e velünk? Ott lesz ő is. Hát ezt úgy tudjuk garantálni, hogyha csinálunk neki egy templomot. Csináljunk neki házat, legyen ott. A legtöbbet ebben a helyzetben az jelenteni, ha végre állna a templom.
És bár a hit hallásból van, ezt lehet, hogy mondtam már, de azok a dolgok, amiknek szemtanúi lehetünk, azok nagy mértékben ugye megerősíthetik ezt a hallásból származó hitet. Tehát mégis az oltár volt az első az építkezési projektek közül, amit el kellett végezni. Nem azért, mert az hamarabb megvan, könnyebben kivitelezhető, tettem ide be egy képet, nem biztos, hogy jól látszik. Ugye balra ott van rajta a templom, másik oldalon bekarikázva ez az oltár. Hát azért egészen más volumenű beruházás. Az, hogy most fölállítsák ezt az oltárt, megépítik, sokkal egyszerűbbnek tűnik. Látszólag tényleg az, de jelentőségét tekintve egy nagyon nehéz mozzanat, mert míg a templomot fel lehet építeni, megfeszített tevékenykedéssel, az még önmagában nem garantálja azt, hogy lakni is fog benne valaki. Hát, hogy az Isten lakni akar abban a templomban. Ő nem egyfajta ilyen automatikusan, ahol az izraeliták építenek egy templomot, ő akkor ott lakni fog. Ő egy személy. Ő eldönti, hogy akar-e ott lakni. Ezért fontos, hogy ezt megértsük. Tehát nem csak így, hogy mondjam, infrastrukturálisan fel kell húzni egy templomot, mint a kegyesség látszatának egy ilyen monumentális bizonyítékát, hogy igen, itt van, közöttünk van, hanem, hogy ne csak látszat legyen, előtte ezt a sokkal nehezebb lépést kell megtenni. Tisztáznunk kell, hogy azok után, amiken keresztül mentünk, tényleg szeretnénk-e így tovább menni, és az Isten számára nagy építkezésekbe fogni. Van-e miért mélyen hálát adnod a viszontagságaid ellenére? Hiszed-e azt, hogy bár az Úr engedte meg a fogságot, és az Úr engedett talán a te életedbe is olyan körülményt, amit nehezen tudsz elhordozni, reményteljes jövőt szán a számodra és a családod számára. Legfontosabb, tudsz-e áldozatot vállalni az Úrért? Tudsz-e áldozatot vállalni az Úrért? Így szól ez a történet rólad, rólunk, mint az Úr mai követőiről. Hétről hétre jövünk ide az Úr házába, de itt nincs oltár. Itt nekünk nincsen oltárunk. Alkalmattán felszokták tenni nekem a kérdést, akik így nagyon bele szeretnék ásni magukat, hogy mi a különbség a katolikus és a református között. És akkor hát itt lehet hitvallásszerű különbségeket felsorolni, vagy éppen a templomra vonatkozó különbségeket. Hát talán az a legszembetűnőbb. Mert hogy a katolikus templomokban bizony van oltár. Ott van oltár. Azt, hogy hogyan nézett ki Krisztus előtt 539 körül, azt már láttuk. Nem túl cifra, nem túl extra, egyébként szép, meg egy szép kivitelezésű dolog, főleg így rekonstruálva. De hogyan néz ki ma egy katolikus templomban lévő oltár? Hoztam egy ilyen hazai képet. Az adott művészeti stílusnak a sajátosságai mentén azért ezelőtt meg lehet állni. El lehet ámulni. Lehet csodálni ezen keresztül Istent. Fel lehet fedezni ennek a szépségét. Nekünk hol van a szép oltárunk? Nekünk hol van a szép oltárunk? A templomunkban nincs, mert nincs rá szükségünk. Jézus egyszer, mindenkorra és végérvényesen szükségtelenné tette az oltárt, aminek ugye a legfőbb funkciója az volt, hogy egyáltalán helyet szolgáltasson az áldozat bemutatáshoz. A zsidókhoz írt levél 10. fejezetében ezt olvassuk. Minden pap naponként szolgálatba áll, és sokszor mutatja be ugyanazokat az áldozatokat, amelyek sohasem képesek bűnöket eltörölni. Krisztus ellenben, miután egyetlen áldozatot mutatott be a bűnökért, örökre Isten jobbjára ült, és ott várja, hogy ellenségei zsámolyul vettessenek lába alá. Mert egyetlen áldozattal örökre tökéletessé tette a megszentelteket. Egyetlen áldozattal örökre tökéletessé tette a megszentelteket. Jézus után akkor minden áldozat, minden erőfeszítés, minden szolgálat hiába való és felesleges. Ha a bűnöket, ha a hibáidat akarod velük jóvá tenni, akkor mindenképpen. Nemhogy felesleges, de botrányos. Hogy tudnál te bármivel is nagyobb áldozatot hozni Istenért, mint amit ő hozott érted?
mint amit ő adott neked, a keresztem. Fogadd el, hogy nem tudsz semmit tenni azért, hogy Isten megtisztítson a hibáidból, a lelkiismeret furdalásod súlyából. Hogy mint egy ilyen csere kereskedelemszerűen adok valamit, és akkor megkapom a bűnbánatot, illetve a bűnbocsánatot. De emellett, ezen felül, ő viszont megígérte neked, hogy fiáért eltörli ezeket a bűnöket. Nem a te áldozatodért, hanem az ő áldozatáért. Eltörli a bűnöket, a hibáknak a súlyát, a lelkiismeret furdalást, a szégyent, a fájdalmat. Viszont ugye mégis van helye az áldozathozatalnak, ha azzal valamilyen lelki építkezést, vagy a hálánkat fejezzük ki vele. Hát akkor persze, hogy nem hiába való, és nem felesleges. Van is nekünk oltárunk, áldozat bemutatásra szolgáló helyünk, de nem a templomban ugyan, hanem egy jobb helyen. A saját életünk az a hely annak a teljességében. Az egész életünk, amiben benne vagyunk, ezt olvastam ebben a Esdrás ige szakaszban, hogy reggel és este mutattak be áldozatot. Bekeretezték tulajdonképpen az egész életüket. Pál apostol ezért nem kért el ezzel kapcsolatban. Ezt mondja a Róma 12-ben. Kérlek azért titeket, testvéreim, az Isten irgalmasságára, hogy okos istentiszteletként szánjátok oda testeteket, magatokat élő, szent, Istennek tetsző áldozatul. Vagyis elsőrenden nem az Isten tisztelet, nem a mai alkalom, a templomba járás, az okos és bölcs áldozat, hanem az, hogy a templomon kívül, vagy inkább mellette milyen áldozatokat hozok meg Jézus Krisztusért. Nem arról van szó, hogy az Isten tiszteleten való részvétel, vagy személyes jelenlét az ilyen mellékes lenne. Hát az, hogy eleve, hogy most itt vagy a templomban, az egy megnyert csata. Ez egy megnyert lelki csata, hogy eljöttél. És ezért ma dicsőítenünk kell az Urat. Mert mindig szegényebb ez a közösség, ennek a templomnak a közössége akkor, ha valaki, aki közénk tartozik, nem tud, vagy esetleg valamilyen lelki gát miatt nem akar részt venni, nem akar eljönni vasárnap. De visszatérve a történetünkhöz, itt még a templom romokban van, de ez nem baj. Ez nem baj. Most azt félre lehet tenni. Ez egy orvosolható dolog. A templom az Isten jelenlétének a kérdése. Alapvetően Istennek a probléma köre, vagy feladat köre. Az, hogy ő hogy van jelen. Azt az Úr meg fogja tudni oldani. Rajtunk keresztül velünk, de meg fogja tudni oldani. Az elsődleges viszont az, hogy a templom mellett az oltáron mi van. Van-e oltár? És azon az oltáron van-e áldozatbemutatás? Emberek elámulnak egy-egy oltárkép láttán, ahogyan bemennek egy bazilikába. Életed, illetve de szerinted Isten vajon nem gyönyörködik, amikor látja azt, hogy a te életednek a kilátástalan pillanataiban te hogyan hozol döntéseket mellette? Ezekben a pillanatokban hogyan vállalod, Krisztusért vállalod az áldozatokat? Vajon Isten nem gyönyörködik sokkal jobban ezekben, mint amennyire egy ember el tud ámulni egy bazilikának a gyönyörű oltárképén, vagy az oltár berendezésén? Az életetekben Isten sokszor váratlanul tesz le oltárt. Vagy éppen arra kér, hogy itt most egy oltárt kell felépíteni. Nem lesz könnyű, mint ahogyan a sziklára épített és a homokra épített háznak a történetét is mondja Jézus. Aki sziklára akar építeni, annak kemény dolga van. Az nem megy, az sokkal nehezebb, mint homokra csak úgy felhúzni. Ott meg kell munkálni. Az életetekben Isten sokszor váratlanul fog ilyen építkezési projekteket eléd állítani. Letesz egy oltárt a párválasztás kellős közepén, amivel kapcsolatban azt fogod érezni, hogyha ez még előtted áll fiatalként, hogy ez így megakaszt. Ez így valahogy így kerékbe töri. Főleg, hogyha már van párod. És hogy Isten arra hív, hogy hozzak valamilyen áldozatot ebben a kapcsolatban. Ez egy megakasztó tényező lesz. Meghozom-e ma azt az áldozatot, ami oda fog vezetni, hogy elkezdhetjük együtt, egy emberként építeni az Isten templomát?
vagyis közösen megélni Isten jelenlétét a kapcsolatunkban. Ugyanígy Isten váratlanul lerak egy oltárt a házas életben. És azt is megakasztja. De jó is, hogy megakasztja. Lerakja a munkahelyi szituációkban, a gyermekvállalás és nevelés közepette, az egészség és a betegségnek a területén. Megakasztja mindezeknek a menetrendjét. Ez pedig sok, a hitelet igénybe vevő döntéshelyzet elé fog állítani. Az áldozatbemutatás itt kezdődik, amikor egy fiatal felismeri, hogy nincs meg az a közös hitbeli alap, amivel ebben a párkapcsolatban jól tovább lehetne menni. És vagy nemet mond, vagy pedig azt mondja, hogy dolgozzunk rajta. Tanuljunk meg imádkozni. Tanuljunk meg így együtt lenni az Isten jelenlétében. Tanuljunk meg kapcsolatban lenni vele együtt. De áldozatbemutatás van az édesapa szívében, aki munkát vált. Azért, hogy a családjával több időt tölthessen. Akkor is, hogyha az kevesebb fizetéssel jár. Vagy munkát vált azért, mert úgy érzi, hogy a mostani munkahelyén nem annyira az emberiség javát, inkább kárát szolgálja. Az áldozatbemutatás itt történik, amikor a házas felek nem az akkor változok, ha ő is változik, szlogen mentén próbálják megélni a mindennapokat, hanem a saját maguk nehéz természetével kapcsolatban imádkoznak. Megölik az óembert, ahogy a Heidelbergi KT így nagyon, nagyon radikálisan fogalmaz. Ez az áldozat, hogy saját magam bűneit odaviszem az Isten elé, megöldöklöm az óemberemet, és átélhetem azt, hogy Isten átformál engem. Azért teszem ezt, mert Isten valóban formál, és valóban a házastársak lakva kovácsolódnak össze. Egy párkapcsolatban, ha nem is lakva, de ahogy egyre inkább megismerjük egymást csiszolódunk, de ez a fajta változás, amin ilyenkor keresztül megyünk, egyáltalán nem fogható ahhoz, amit Isten akar bennünk kimunkálni. Tehát nem csak a házastársunk, nem csak egy párkapcsolatban a párom az, aki formál engem, hanem lehet, hogy rajta keresztül Isten is formál, de még emellett is Isten akar engem kovácsolni és formálni. Áldozathozatal van a testvérben is, aki kicsit félre tudja tenni ezt az elvet, hogy egyenlőség, testvériség. Én még emlékszem, még ez az idő volt, amikor ebéd után ez volt a desszert, hogy egy tábla csokit megettünk. És hát ugye elosztani egy 6 soros Milka csokit például, nem a reklám helye, de elosztani 5 felé, és hogy a testvérek ezen hogy fognak osztozkodni, és az utolsó sor is, az is 4-ből áll, és 3-an vagyunk testvérek. Hogy ez akkor hogy fog kijönni? De ez most csak egy ilyen bagatel példa. Aztán, ahogy felnő az ember, jönnek ennél sokkal súlyosabb, nehezebb döntések is. Áldozathozatal van a testvérben, aki háttérbe tudja helyezni magát azért, hogy a testvérét előnyben részesítse, hogy előrébb vigye, hogy előrébb segítse. Áldozat van az édesanyja életében, aki nem tudja tartani a tempót a gyerekeivel és az otthon okozott rendetlenséggel, de mégis mélységes szeretettel veszi körbe a gyermekeit. Mégis így viszonyul hozzájuk. De áldozatot hoz akkor is, amikor elengedi felnőtté váló gyermekét, hogy valóban társa találjon, majd pedig házastársa lehessen valakinek. Úgy szabadon. Ezek egytől egyig, jó a Milkásat kivéve, de ezek gyönyörű áldozatok. Ezek gyönyörű áldozatok, mert egytől egyig ezek a képek, ezek a legszebb oltárképek Isten szemében, mert arról tanúskodnak egytől egyig, hogy a Jézussal való kapcsolatunk több a vasárnapi Isten tiszteletnél. Több ennél a másfél-két óránál ki mennyit marad még itt Isten tisztelet után. Ennél több. Ezek után viszont már fordítsuk tekintetünket a templom felé is, mert Isten megáldotta a töredelmes szívűeket, és újra felépült a templom, amit örömünnep és újongás követett, így fogadta a nép, de ez nem annyira az emberek áldozatára mutat rá, hanem ez, kedves testvérek, Isten oldaláról hatalmas áldozat. Ez az ő oldaláról egy nagy vállalás, hogy én közöttük fogok lakni,
vállalom ennek a nyűgét, mizériáját, ahogyan olvassuk az evangéliumokban is, hogy Jézus ott volt a tanítványok között, és lépten nyomon olvassuk, hogy hát ezek a tanítványok nem értik. És Jézus pedig ez zavarja. És Isten vállalja ugyanezt itt Ezrásnál, hogy itt leszek veletek. Itt leszek veletek. Egymáshoz sem hasonlítható, hogy mi az a bölcsesség, amivel én operálok, és mik azok a dolgok, amikben ti vagytok, de nekem fontos, amikben ti vagytok. És én vállalom ezt. Közöttetek akarok lenni. Ez Isten oldaláról nagy áldozat, ami bár itt még csak csirájában van, de később, ahogyan Máté evangéliumában olvashatjuk, beteljesedik. Ugye most olvastuk, hogy velünk az Isten, hogy Immanuel. A Jelenések könyvének végén pedig ezt olvashattuk, hogy Isten sátora az emberekkel van. Ez az angyalok üzenete Máténál, Esdrásnál pedig ennek láthatjuk a hatalmas ajándékát, ahogy fokozatosan felépül a templom. Isten ismét közöttünk lakik. Ő akarta ezt, és most valóra vált. Ne tévesszük el azt a mintázatot, amire Isten itt föl akarja hívni a figyelmünket. Isten áldásai veszik körbe az áldozatot bemutató embereket. Isten áldásai veszik körbe az áldozatot bemutató embereket. És azt nem úgy értem, hogy egyik nap áldozatot mutatsz be, a másik nap jön az áldás, hanem meg lehet, hogy ennek egy sokkal nagyobb íve van, mint ahogy itt olvastuk is, hogy 2 év. 2 év, mire lakása van egyáltalán Istennek közöttük. 2 év, mire az oltárépítés és a templom építés között eltelik az idő. Könnyen meg lehet, hogy azért nem érzed magad most mégis közel az Úrhoz, mert most a te időd van. Most az áldozathozatalnak az ideje van, ami után ő elhozza a jelenlétének az idejét is, a szent lelke ajándéka által, de te mégis fordítva szeretnéd. Hogy először Isten vállaljon értem áldozatot. Először a templom legyen. Először Isten mutassa meg magát az életemben. Miközben ő már megmutatta magát. Ő már vállalt áldozatot. Ő már Jézusban olyan templomot épített, amihez nem volt fogható azóta se. Ő már vállalt érted áldozatot, csak az a bizonyos keresztre feszített, hűséges, szenvedő szolga valahogy lehet, hogy most a mostani életedben nem mozgat meg benned semmit. Nem tudsz vele mit kezdeni. A keresztről szóló beszéd neked már kevésbé az Isten ereje, hanem inkább elcsépelt, meghaladottnak érzed, nem tartod annak, de valahogy kialakul egy ilyen érzés. Ismerem ezt a sztorit, ismerem Jézus történetét. Könnyen meg lehet, hogy azért van ez így, ez az állapot, mert most nem az Isten jelenlétének radikális megtapasztalásának van itt az ideje. Lehet, hogy te ezt várod, hogy Isten most már lépjen közbe, tegyen valamit. Nem ennek van itt az ideje, hanem az oltárépítésnek. Annak, hogy most visszatekints. Felismerd, hogy mennyi jót tett veled. Annak, hogy hálára kalibráld a szívedet, és te hozd meg érte olyan áldozatot, amely által megfogod Isten atyai kezét. És így mész el vele egészen a templomig, ameddig az felépül. Hagyod, hogy elvezessen hozzá. Sokan, akik tudják, hogy az Istenhez való megtérés lenne az életük legfontosabb és életük egy gyökeresen megváltoztató döntése, nem jutnak el oda. Nem jutnak el oda, pedig tudják. Mert kvázi a templom felépítését várják, ahonnan Isten majd kiárasztja rájuk az áldását, valami természetfeletti élményt ad, egy ütős Isten élményt, és éppen ezért nem is történik semmi, mert nem ennek van itt az ideje, hanem annak, hogy mindnyájan újra felfedezzük Krisztus már megtett áldozatának páratlan nagyságát. És hogy ezután mi is odaadjuk életünket élő, Istennek tetsző áldozatul. Hogy aztán miénk legyen az az öröm, amit kezdetben az áldozathozatal helyett, vagy anélkül akartunk megkapni. A történetünkben ez a folyamat, megint mondom, 2 év.
2 év, mire ez lezajlott itt, ebben a történetben. Kedves testvérek, itt vagyunk egymás mellett a gyülekezetben. Szükségünk van arra, hogy ezekben az áldozathozatalokban ott legyünk egymás mellett. Segítsük egymást, mert ezek a legnehezebb helyzetek. Lehet, hogy könnyű eljönni templomba, de megint mondom, ez egy megnyert csata, hogy itt lehetünk. De vajon a hétköznapokban hogyan van segítségünk ezekben a csatákban, ezekben az áldozatokban? Amikor egyszer csak ott van egy oltár, vagy nekem kell építenem egy oltárt, és meg kell hoznom egy áldozatot Krisztusért, de egyedül már most érzem, hogy gyenge vagyok. Nem tudom megtenni. Egy nagyon erőteljes kifejezéssel találkozunk itt Esdrásnál. Nem gyakori ez a Szentírásban, de szerintem nagyon üt, amikor olvassuk itt a 3:1-ben. Igen. Amikor elérkezett a 7. hónap, és Izrael fiai már a városaikban laktak, egy emberként, nem szoktuk mi ezt használni, ezt a kifejezést így, egy emberként összegyűlt a nép Jeruzsálemben. Aztán a 3. fejezet, ugyanebben a fejezetnek a 9. versében, Jésua fiaival és testvéreivel, Kadmiéllel, Bánival és Hódavjával, meg Hénádád fia, a fiaikkal és testvéreikkel, a lévitákkal egy emberként vállalták, hogy irányítják azokat, akik az Isten házának az építését végzik. Hogy lehet egy emberként ennyien egy építkezést vezetni? Ott valami nagyon nagy egység van. Ott valahogy nagyon van egy olyan összetartó, kohéziós erő, ami számunkra nem más, mint a Szentlélek. Mert ez mind rólunk beszél, akik arra hivattak, hogy szintén egy emberként, és nem is akármilyen emberként, hanem Krisztus testeként összegyűjjünk. Vasárnaponként, vagy házi csoportokban, vagy más csoportokban. És segítsük egymást abban, hogy meg tudjuk hozni az Isten áldásához vezető áldozatokat. De a nagy kérdés a végére maradt, hogy hogyan kell ezt egyáltalán csinálni, hogy mi ennek a módja. Hogyan áldozzam magam oda, hogy az áldozatomat Isten tényleg elfogadja. Hogy kedves illatú legyen a számára. Hogy örömújongás legyen a vége az én oldalamról, mint ebben az esdrási sztoriban. Ezt olvassuk. Úgy, ahogyan megvan írva Mózesnek, Isten emberének a törvényében. Hogyan kell áldozatot hozni? Úgy, ahogy megvan írva Mózesnek, az Isten emberének a törvényében. De itt Mózes neve ne zavarjon meg semmelyikünket, mert itt Isten akaratáról van szó, amit éppen Mózes közreműködésével adott át a népének. A lényeg tehát ez, hogy Isten akarata mentén hozzunk áldozatokat. Vagyis ne a magad eszére támaszkodj. Lehet, hogy egy olyan áldozat meghozatala előtt állsz, ami lehet, hogy igazából csak rólad szól. Amit te tartasz fontosnak, de Isten meg valamilyen másik áldozatra hívna föl. Valamilyen másik áldozatot szeretne tőled fogadni. Kutassátok az írásokat. Nem feltétlenül azért, hogy választ kapjatok egy-egy kérdésre, hanem azért, hogy Istentől jövő, mindenre kiterjedő, átfogó bölcsességre tegyetek szert, hogy meg tudjátok ítélni, hogy mi az Isten szerinti áldozat, és mi az, amit csak én tartok fontosnak. Mi az, amit én tartok jó befektetésnek a saját magamra nézve, vagy a családomra nézve akár. Adja az Úr, hogy ne spóroljuk meg alkalmanként megkérdezni tőle, hogy mit akarsz, Uram, mit cselekedjem, milyen áldozatot hozhatok ma érted, hogyan tudlak téged így dicsőíteni. Amen. Feleljünk Isten üzenetére énekszóval a 291. dicséretünk 3. versének eléneklésével. Szent lelkedet tölts ránk ki, mint hajnal harmatát. Lelkedet tölts ránk ki, mint hajnal harmatát, és a
Gyertek testvérek, imádságban is forduljunk az Úrhoz. Drága Urunk, mi nem titkoljuk, tényleg szeretnénk érezni azt, hogy Te valóságos, örömöt adó, akár ezzel a régi szóval érve ilyen újongó érzéssel, újongó élettel ajándékozol meg bennünket. Mi tényleg vágyunk erre, de nem akarjuk megkerülni azt, amit ez lehet, hogy meg kell, hogy előzzön. Drága Úrunk, nehéz áldozatokat vállalnunk. Sokszor érezzük azt, hogy egyedül vagyunk, de vigasztal az a tudat, hogy a Te lelked erősít. Kérünk, hogy hadd tudjunk mégis egymás mellé is odaállni, mint egymásnak lelki testvérei, és hadd tudjuk egymást ezekben az áldozathozatalokban támogatni. Így imádkozunk apákért, édesanyákért, gyermekekért, testvérkapcsolatokért, munkahelyi és idegenben lévő szituációkért, helyzetekért. Kérünk, Urunk, hogy hadd tudjuk felismerni, hadd nyerhessük meg azt a bölcsességet, aminek nyomán felismerhetjük, hogy mi az az áldozat, ami itt tényleg ezekben a helyzetekben előrébb viszi a Te országodat. Tudjuk ugyanakkor azt, hogy a legnagyobb áldozat és a legnehezebb számunkra mindig szembesülni saját magunkkal. Hogy talán még mindig nem ott tartunk, ahol szeretnénk tartani a megszentelődés útján. Drága Urunk, most nem elfásulni, leülni akarunk ebben, hanem valóban megrakni az oltárt jó sok fával, és rászánni az időt arra, hogy eléd jöjjünk bűneinkkel. Kérünk, hogy szabadíts meg saját magunktól, szabadíts meg az ördög kísértéseitől. Add, hogy valóban egyre tisztában tudjunk részt venni a családjainkban, gyülekezetünkben, barátságainkban. Kérünk, hogy így szentelj meg bennünket, és imádkozunk azokért, akik nem tudnak ma itt lenni. Akár betegség miatt, akár valamilyen lelki akadályoztatás miatt. Kérünk, Urunk, hogy tégy minket egyé. Hadd tudjunk egy emberként Téged dicsőíteni. Akár most azért is, hogy akik most itt vagyunk, itt lehetünk. Hogy láthattuk egymás tekintetét. Így együtt figyelhetünk a Te igédre, és ahogyan megszólal a Te szavad, a Szentírás felolvasásakor, úgy lehetünk mi is itt egyre közelebb egymáshoz, ki ahonnan érkezett. Drága Úrunk, most arra kérünk, hogy mint egy hálót vess ki bennünket azokra a településekre, Fótra, vagy éppen a környező más településekre, ahonnan érkeztünk. Vess ki a hálóját ennek az emberseregnek, akik most itt vannak, és hadd tudjuk vinni annak a jó hírét, hogy Te áldozatot mutattál be értünk, és elveszed az ember bűnét, és örömöt, a Te jelenlétednek az ajándékát adod a számunkra. Hát kérünk, Urunk, hogy így segítsd azokat is, akik gyásszal vannak most itt, akiknek a fájdalma abból fakad, hogy ez a világ valóban nélkülöz Téged, hiával van a Te dicsőségednek, de közben meg ott van az a nagy reménység, hogy Te közöttünk fogsz lakni, hogy Te egyre inkább velünk akarsz lenni. Hát kérünk, hogy szent lelkeddel támogasd a gyászoló családot, támogasd azokat, akik veszteséget éltek át. Kérünk, hogy erősíts mindannyiunkat, bármilyen áldozathozatal előtt is állunk. Amen. Ti pedig így imádkozzatok. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved. Jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert Tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Fogadjátok Isten áldását. Ti magatok is, mint élő kövek, épüljetek fel lelkiházzá, szent papsággá, hogy lelki áldozatokat ajánljatok fel, amelyek kedvesek Istennek, Jézus Krisztus által. Amen.
Foglaljuk most el a helyünket, és hallgassuk meg gyülekezetünk aktuális hirdetéseit. Kedves testvérek, egyik legnagyobb áldozatunk az, amikor azt adjuk vissza az Úrnak, akit tőle kaptunk. Azt gondolom, hogy a hálaáldozat legfontosabb része valóban ez, hogy Uram, tőled kaptunk valamit, valakit, és akkor ebből hoztuk, és adjuk vissza neked, és tesszük a te kezedbe. Legnehezebb terhe talán éppen a gyász terhere ennek, amikor valakinek az életét adjuk vissza, akit Isten nekünk adott, és mellettünk lehetett. Az elmúlt héten 2 alkalommal hirdettük a feltámadás evangéliumát, és adtunk hálát, ami Urunknak ajándékozott és visszakért életekért. Eltemettük Imre Gyulát, aki 65 éves korában hunyt el, temetése 17-én délelőtt volt, illetve Galányi Józsefet, aki 51 éves korában hunyt el, temetése 20-án csütörtökön délután 4 órakor volt. Halottunk is van Petrik Ákos, aki 62 éves korában hunyt el, az ő temetése 28-án pénteken délelőtt 11 órakor lesz. Az áldozat ott van az oltáron elég, aztán pedig fölmegy az Úrhoz. Nem látjuk. Olvasva tényleg a Jelenések könyvének végét, látva most a templom építését, olvasva az evangéliumban Isten országának megjelenését, köztünk lételét, ő azt látni, hogy a valóságnak van egy olyan része is, amely szemmel nem látható. Mi itt kezünkben tudunk tartani évekig, évtizedekig embereket, egymás kezét fogjuk, aztán pedig azt mondjuk, Urunk, el kell, hogy engedjük. Nem a semmiből, a megsemmisülésben, hanem a valóságnak a nem látható részébe, az ő országának a valóságába hagyjuk vissza őket. Legyen hálás az emlékezetük elhunyt testvérinek, és legyen Isten országának nem látható, de valóságos vigasztalódása a gyászait hordozó családoknak. Imádságunk is marad, illetve hiszem igen, bizonyságtételünk is ennek az országnak a valóságáról, ahol nem lesz többé fájdalom, nem lesz többé könny, és Isten letöröl minden könnyet a szemünkről. Alkalmainkról szeretnék egy pár szót szólni. Az előttünk álló héten, csütörtökön reggel, nem, az már nyári szünet lesz, ugye? Így van, ott már nem. Akkor inkább egy másik alkalmat fogok mondani. Hogyha Isten megengedés élünk, holnapod egy héte kezdődik a 5 napos klubunk, a gyermektáborunk. Ez ilyenkor egy 50 gyereket jelent körülbelül, és őket szeretnénk itt gardírozni. A tábor vezetője, Ambusné Szénia szeretettel kérje a kedves testvéreket, hogyha valaki tud 10 óraig az uzsonnához segítséget, nagymamák, egy kis süti, valami kis esetleg frissítő gyümölcs, akkor kérjük szépen, hogy ne csak úgy hirtelen felindulásból, hanem inkább beszéljük meg, hogy mikor tudja hozni, mikor tudja adni, mert akkor beosztán naponta, hogy ne egy napra legyen 6 féle, hanem minden napra hagyjusson szépen ilyen módon való finomság is és segítség. Hordozunk imádságban is ezt a munkát, ezt a lelki munkát, de kérjük szépen, hogyha valaki tud ebben segíteni, süteménnyel, gyümölcsel, 50 gyereknek azért van kapacitása, 10 órai ebédet, uzsonnát megoldjuk mi, de némi kis finomság mindig jól jön, szeretettel fogadjuk ezt, hogyha erre is van lehetőség a kedves testvéreknek. Jövő hétvégén az ifi hétvégén lesznek Abátszalókon, pénteken reggel 4:10-kor van gyülekező és indulás, rájuk is imádságos szeretettel gondolunk, és kérjük Isten őrző kegyelmét a ifi hétvégén való szolgálatra, munkára, a közösségfejleszt erősítésére és hitben való növekedésre. Hálásan köszönjük mindazok, akik adományokkal támogatták az elmúlt héten a gyülekezeti munkálatainkat. Itt jegyzem meg, hogy végre elkezdődve, bár picit lassan megy a nyilászállócsere, a gyülekezeti ház ajtaja és a fölterülő ablak már elkészült. Már az iratterjesztésre való ajtók és ablakok nagy része is itt van. Ha Isten megengedés érünk, talán jövő héten folytatódott a munka, és reménység szerint a táborra már minden szépen rendben vagy. Köszönjük azoknak, akik adománnyal támogatták ezt a munkát is, utána pedig hamarosan el fog majd kezdődni az utcai kerítési frontnak a felújítása, illetve a nagy lépcsőnek a rendbetétele. Hálásak vagyunk azért, hogy Isten megengedte ezt, és tényleg szépülhet az épületünk, szépületnek az ingatlanaink. Jelentkezési lehetőség a bibliai napközis angol táborra még van. Ez az angol nyelvű hittanos tábor július 15 és 19-e között ezt a honlapon lehet jelentkezni. Ez felsős és gimis korosztály számára van. Még 12 hely van, lehet jelentkezni erre is. Itt is szeretném megjegyezni, hogy köszönjük azoknak, akik eddig is sütit hoztak, és sokféle dolggal ellátták a gyülekezeti alkalmakat, de még mindig elég sok tálca és tányér van itt. Valakinek eszébe jutott, hogy itt hagyta, kérem szépen, hogy keresse meg lenti a laksori raktárban, ott van, vigyük haza.
Megérkezett a gyermekek örömhír gyermekújsága is. Most az iratterjesztéshez vezető folyosón ott a fekete polcokon ki van téve, névre írva. Kérjük szépen, hogy vigyük el az előfizetőknek. Az iratterjesztés, amíg a felújítási munka tart, még továbbra is a gyülekezeti teremben, a Kálvin teremben működik, ott tessenek keresni. Az Úr legyen gyülekezetünk őriző pásztora. A záró énekünk pedig a 231. dicséretünknek mind a négy verszak, a 231-es énekünk így kezdődik. Könyörüljünk Istennek, ő szent lelkének, bocsássa ki magas mennyből fénylő világát.